egy csoda, termett ott egy mesefa. Meseország közepén, arról születeltem én. Szedtem róla más mesét, minden mese csodaszép. Altató és ringató, gyerekeknek ez való. Zsákba raktam minden jó, dió, csokit, magyaró. Tücsköt, szöcskét, bogarat, remélem örültek neki majd. Na hát hallottátok, gyerekek, hogy honnan jött ez a télapó? Nagyon messziről, és nagyon sok ajándékot hozott nektek. Itt is kaptok az óvodába belőle, és fogtok kapni majd oda-haza is. Tehát ez a télapó elvárja, hogy neki énekeljetek, meg verseljetek egy kicsit. Na, szeretnénk, hogyha elmondanátok a kis verset, meg a... Ékezett télapó kapok. Még egyszer. Itt kopog, ott kopog, megérkezett télapó kapok. Ügyesek voltatok? Verset is mondjatok ennek a télapónak, jó? Tessék. Mondjuk csak el azt, hogy télapó valahol, mert még egy sehol sincs, igaz, gyerekek? Napomat már nem mondjuk el Látok hópihét, zsákodon hó nincsen, benne van sok kincsen. Tudod-e hány dió? Millió, millió. Nagyok is tanultak, Most a ugye? bizony, mondjuk el télapó ünnepén, Donászi Magda verse. Titok, titok, ki van a nagy szóban? Titok, titok, ki van az ajtóban? Itt van már a nagy szakálú télapó, csupa hó, utoljában dió, magyaró. Csicsat, csicsat, örül a sok gyermek, hikok, hikok, télapó itt termek. mit hozott a nagy szakálú télapó? Csupa jó, huttonyában dió, magyaró. Énekeljék közösen az gyerekek, hogy télapó itt van, jó? Télapó itt van, hó a sugája, jég a cipője, leng a szakálla, zsák, zsák, teli zsák, piros alma aranyák, két szarvas húzta, számrepítette, gömbölyű zsákját, 100 fele vitte, zsák, zsák, teli zsák, piros alma aranyák. Most a kicsik mondják el még a verset, jó? Levél a télapónak, Szalai Borbál a verse. Kedves öreg télapó, azért írott levele, úgy kéne egy csintaló, hozzá nekem a levet. És még hozzá vonatot, autót, labdát, kutyát, fenyőt is egy jó nagyot, meg egy élő kiskutyát. Tisztelettel, kis csoportos óvodás. Igaz, hogy nagyon ügyesek ezek a Nagyon kis ügyesek csoportos vagytok, télapó nagyon. bácsi. Nézd Mert meg ők még minden őszóta gyerek. járnak óvodába, és nagyon ügyesek. Minden gyermeket végignéztem, mind nagyon szépen mondtam. Most énekeljük el a folyó közösen, hogy Mikulás rajta. Mikulás, Mikulás, öreg Mikulás, jó, hogy jössz, minden gyermek vár. Krumpli, cukor, csokoládé, jaj, de jó, de a virágcsó gyermeknek nem való. Mikulás, Mikulás, öreg Mikulás, jó, hogy jössz, minden gyermek vár.
a télapónak. Hát ha megengedi az óvónéni, akkor hoztam ezeknek a szép gyermekeknek valami. Hoztam egy kis ajándékot, hoztam nekik szaloncukrot, hoztam itt nekik kis Mikulást, hogy ne felejtsenek el. Majd mikor mennek hazafele, majd ezeket megkapják. Megkérem az óvónéniket, hogy majd odaadja nektek. Jó, Mikulás bácsi, oda fogjuk adni minden gyereknek. Gyünk így. Jó, majd fogom mondani. Na, akkor szólítanám a gyermekeket. Farkaszi Bence. Gyere ide, Bencuskám. Hát, Bence, te nagyon szépen énekelsz, meg szólnázol. Fogadsz tőlem szeretettel. Estére még megkapod. Megkapod, jó? Ha mentől lefele. Üljél. Bodonyi Gábor. Gyere, Gabikám. Hát Gáborkám, neked egy cseppet aludnod kéne, mert nem fogom megnőni. Megígéred nekem, hogy az nagyon ügyes kis vagy tessék. Fogadj szeretettel. Bodó Adrien. Gyere, Adrien. Hát Adrien, te nagyon ügyes vagy. Úgy hallottam, leszoktál a cumiról. Igaz ez, Adrien? Hát akkor neked is adok egy szaloncukrot. Neked is megkapod, jó? Bodó Attila. Neked egy kicsit jobban kéne figyelni óvónénire. De amúgy szépen tornázol. Kérdem. Köszönöm szépen. Bercsényi Nikoletta. Csernyi Nikoletta. Egy Egy kicsit szemem, egy kicsit. eltévesztette a télapót. Tehát pont nem jó szemüvegemet hoztam ilyen. De nagyon szépen mondtad a verset, nagyon ügyes vagy. Adok is szaloncukrot. Debreceni Panni. Pannikám, te nagyon szépen tornázol, verselsz is. Gacsái Ivet. Gyere ide. Ivet, te nagyon ügyes, hogy szép játszol, meg rajzol. Guti Renáta. Renáta, te nagyon... Nem értem hangokat. Annak is hozok ajándékot. Te nagyon ügyes kislány vagy. Vajdi Krisztián. Krisztián, te nagyon csendes. Jó. Kis Viktória. Viktória, sokat ügyes vagy, szép játék nekem. Délután pihenni kell neked kicsit. Bizony. Figyelni fogok, ha jövök erre. Ajaj. Borkonai Bence. Gyere, Bencikém. Én úgy láttam, amikor benéztem az ablakon, hogy te nagyon szépen tudod város építeni. Te nagyon ügyes vagy. Kozák Zita. Te nagyon ügyes szófogadó kisjány. Láda Zoltán. Zoltán, te csendes, jó kis kiültes. Máté Szabó. Márta Szabolcs. Gyere, Kovács Anika, gyere, gyere. Gyere, Szabikám. Kovács Anika. Hát téged hadd dicsérjelek be, hogy nem sírsz a Tobiban, jó? Nagyon ügyes. Molnár József. Gyere, Józsikám. Te szépen verselsz, jó kis fiú vagy. Molnár Sándor. Gyere, Sanyikám. Sanyika, gyere, Sanyika. Hát te
te ügyes vagy, hogy nem sírsz, többet kell lenni, hogy nagy legyél. Olyan nagy, mint én. Csak nem olyan görnyes. Jó. Jó. Molnár Tamás. Hát a nagy fiú, hogy már reggelette nem sír. Ügyesen építette is. Molnár Zita. Gyere, igen, Zitikám, be. Tedd le a Kicsit figyelj jobban, óvónénire, jó? Szépen játszol. Tóth Bence, figyelj! Nagy Bertike. Gyere, Bertike. A Bertikének egy bán is adom, de nagyon ügyesen volt. Nyilván Zsuzsa. Gyere, Zsuzsikám. Hát te nagyon sokat segítel óvónének rendetlen. Bátor Katinka. Én úgy láttam, hogy nem nagyon szeretném játékot, igaz? Amúgy ügyesen vérsz, de ez is valószínűleg. Nagyon szívesen. Breku Evelyn. Neked is segíteni kell erre a játékot. Jó? Nem szabad távol. Nagyon szépen tornálok, téged is csak meg tudnak is. Rokkály László. Gyere, Lacikám, gyere, Lacikám. Ó, csinos mellénk van, tessék már. Kész, elegáns. De nagyon ügyesen játszol a kocsival. Szabó, Dönis. Gyere, Dönis. Gyere. De nagyon ügyesen öltöző, meg szépen tornázunk. Adhatok nekik is. Szabolcs Veronika. Szoboszlai Veronika. Gyere, Veronika. Jó, mindenki mindig. Azért szépen vértél. Gyere, lucsolni, Nagy. Dák Béla. Szépen tudod építeni. Orkokban. Jó? Virág Lajos. Gyere, Lalikám. Gyere. Téged nagyon várnak az újból. Várjuk vissza, hogy jöjjön minél hamarabb. Az jönni fogod, igaz? Adjunk, Lalikám. Jó. Nagyon. Gyere, Lapna Eszter. gyere, Eszterke. Gyere, gyönyörű. Na, gyere. Ez a télapon nagyon szerettél, igen. Gyere, nem bántam. Fogom a kezed, gyere, Nagyon fogom a szeretem. kezed. Úgy. Te nagyon ügyes szófogadó kislány vagy. Ha várjuk, hogy várnak, meggyógyulj. Jó? Köszönöm. Nagyon ügyes kislány vagy. És most a nagy csoportosok következnek. Na nézzük a nagy csoportosokat.